Segíteni szeretnék neked. Te, aki pont érzed azt, hogy kialakulóban van a pánik, kérlek, figyelj rám. Kezdj el kopogtatni folyamatosan a kulcscsonti ponton. Semmi másra ne figyelj, csak rám. Tartsd nyitva a szemed, és érezd, hogy itt vagy a mostban. Kopogtass, és figyelj. Tudom, hogy nagyon rosszul érzed magad. Tudom, hogy alig kapsz levegőt. Hogy nagyon dobog a szíved. Hogy úgy érzed, hogy mindjárt lezsibbad kezed, lábad. De kérlek, most figyelj rám. Maradj itt velem. Kopogtass a szemöldökponton. És hidd el, hogy az az érzés, amit most érzel, az egy emlék. Emlékszik a tested, emlékszik a sejted. Ezt valamikor régen érted át, és most valami fölhozta. Szem mellett. Az a bizonytalanság, amit most éppen érzel, az a semmihez sem fogható, borzalmas érzés. Az nem most van. Ott csak emlékezik a tested. Szem alatt. Figyelj rám. Kérlek, kopogtass. Kopogtass folyamatosan, és figyelj a légzésedre. Orr alatt. Csak a most számít. Csak a jelen pillanat. Állpont. Semmi másra ne figyelj. Csak arra, amit ebben a pillanatban csinálunk. Megint a kulcscsontnál járunk, és két kézzel kopogtatunk. Figyeld a félelmedet. Most az egyik kezeddel a szemöldököt, másikkel a kulcscsontot. Még mindig figyelünk az érzésre. Figyelünk, átérezzük. Szem mellett. Próbálunk nem megijedni tőle. Hisz miért is ijednénk meg egy olyan érzéstől, amit valamikor régen átéltünk, és most újra felszínre tört. Szem alatt. Figyelj rám. Kopogtass. Kopogtass és figyeld az érzést. Figyeld a légzésedet. Orr alatt. Minden más fontos. Figyelj. Állpont. Fontos az, hogy élsz. Fontos az, hogy itt vagy velem. Fontos az, hogy veszed a levegőt. Fontos az, hogy jól érezd magad. Fejtetőn kopogjál. Nagy levegő. És kifúj. Nagy levegő. És kifúj. Szemöldökön kopogunk. Szem mellett kopogunk. Szem alatt kopogunk. Orr alatt és állponton kopogunk egyszerre. Kulcscsonton kopogunk. Kar alatt kopogunk. Itt a csuklóponton kopogunk. Nagy levegő. Ha még mindig azt érzed, hogy nyugtalan vagy, feszült vagy, ami nem csodálkoznék, addig ismételd ezeket a kopogtatós dolgokat. Addig kopogtass a pontokon, amíg jobban nem érzed magad. Légy kitartó. Lehet, hogy 2 perc lesz, lehet, hogy 20 perc lesz. De utána megkönnyebbülsz. Ne feledd, azok az érzések, amik felszínre törnek, ami miatt szorongsz, ami miatt szenvedsz, az nem a jelen, az a múltnak a hozadéka. Nagyon kérlek, ezt tartsd szem előtt. Kopogtass, és nyugodj meg. Sok-sok erőt kívánok.